Takács Gyula. Így egész. Egy hajdan volt délután idézése. És akkor a kéményünk fölött, akár a füst, ahogy egy vérestorkó bárány, ahogy a füst. Akár a füst, ahogy egy vérestorkó bárány legelni kezdte a ködöt, és idézve azt a régi délutánt a varjú is ott ült a fán a poharak üveg szoknyáján átvillogott a voltnak teste, s a záró izzadó retesz, a karját fölemelve átnyílt oda, ahol, ami csak volt, lakott, és átláttam oda, ahol a pincén túl egy messzi táj még ezt a délutánt őrizte. A bárányt, a kéményt, varjót, s ahol a poharak és gyökerük fölött azok a régi fák. És mind, akik még ott, csak egyre várták, elindultak felém, hogy onnan, itt, megint e tarhegyen, túl árnyukon és nevükön, mint akkor, újra élők legyenek. S bár sorban, mind együtt, s már itt, de mégsem az, mi volt a régi ábra, de gazdagabb, és mind. Nem úgy, ahogy a régi kémény látta, mert a pincén füstön át, a varjó és a bárány lábnyomán, már velük rajtuk át, együtt fény lett az itt és az a túl, s a túlon is tovább. Hol minden vers és minden antológiák világán túl, a tiszta lépték tágképletében él a volt, s onnan ide, most vissza. Így hozták még azt, az Istent is talán, aki kezében tartja azt, és minden hajnalt, és napot, és minden délutánt, hogy lássatok, ahogy a világból kilát a vers. Csak a véres torkó bárány legelte egyre a ködöt tovább, mert vállainkon mindig több a volt, és minden kondér és kémény fölött a képlet rózsájában így egész a van. Velük s velünk csak így, ezen az itten át. Teljes az Istent hordozó és teremtő világ.